Srácok, itt vagyunk egy újabb videó, és a mai videóban azt fogjuk csinálni. Először persze megnézem a Help and Service, mert giftelni, donítani akarok a testvéremnek. Ha meghalunk az egyik játékban, akkor egy kövi játékot fogunk elindítani. Ez lesz a mai videó. Na, akkor kezdjük is. Itt vagyunk, mindjárt belemegyünk a játékba, és szerintem nyerni fogunk, mert Otisszal nagyon kevés kupán vagyunk, de csapassuk is. Hát szerintem menjünk Otisszal, mert vele jó leszünk, de még egyszer megpróbálok donételni a barátaim, testvéremnek, mert hogy mindig nem engedte. Látjátok, ezt írja. Szerintem csöppenünk is bele a játékba. Csöppenünk bele is a játékba. Szinte mindjárt elkezdődik. De addig hát bele is csöppentünk a játékba. És akkor itt túlsó dance mentünk. Most nagyon laggol a Brawl Stars, valamiért, nem tudom, hogy az Enteron, de mindegy. Szedjünk egy kis Power Cube-ot. Ott van egy Lily és egy Colt, ezt le kéne szedni. Szegény Sprout egyedül van, de ezek valamiért nagyon nullok. Mondjuk én is az vagyok, nem tudom eltalálni, meg ő se tud engem. El tudom én találni, já. Nem tud eltalálni. Finally! Végre eltaláltam, és akkor van már megint van már végre szuperem. Előzöm rá, nem tud rám jönni, és így simán meg tudom ölni. Na, már top 3 van. Még 2 csapat él rajtunk kívül. Eddig csináltam a legtöbbet. Mi az a Sigma kis vagy mit tudom én mi. Remélem, hogy eltalálom végre ezt 8-bitet. Na, el is találtam. Sikerült is a challenge, eltaláltam. Alig van HP-ja az 8-bitnek, azt meg kéne ölni. Jó, szuperem is van, már csak egy Mr. P, talán az a Sigma Mr. P. Úristen, az egy Sigma Mr. P. Ja, amúgy én vagyok az amúgy nem vagyok a Sigma, csak én. Na, mindegy, azt a Sigma izét meg kéne ölni. Sigma, meg fog halni. Ugye meghal... Ne! Jó, kaptam egy jumpscare-t a Sigmától. Úristen, de megijedtem a Sigma izétől, kaptam egy jumpscare-t. Jó, de megnyertük, ott van. Na mindegy, tudom, hogy nem veszítettünk, de attól még játékot váltunk. Na, így is van. És akkor jön is a kövi játék. Na, itt vagyunk a Fortnite. Na ugye ez a kövi játékunk a Fortnite, most ugye nem tudtam sehol játszani, szóval elő fogok most játszani, remélem, hogy jó leszek, mert előn azért nehéz játszani, de próbáljuk meg. El is indítottam egy gémet, remélem, hogy tényleg jó leszek. De várom már, végre töltsön be, végre, csúszföld! Remélem mindjárt be is tölt a játék. Jó, be is töltött. Itt is vagyunk az Ang skinünkkel, amikor belép az avatar módba. Na, remélem, hogy ezt tényleg megnyerjük, mert nem akarok játékot váltani, mint úgy előbb. Na mindegy, ugye blitzet mentünk, hogy gyors legyen a meccs, el is indultunk. Meg is köszöntem a boost drivernek. Na, szerintem ugorjunk is ki. Hova ugorjunk, chat? Hova ugorjunk? Ugrunk oda. Látjátok is, hova ugrok? Hát ugorjunk is. Eddig egy embert látok, és kaptunk egyből is egy fegyvert. Na, ugorjunk le. Remélem nem vagyok hülye. Jó, nem. Ott van az emberünk. Úton nagyon szar vagyok, mindjárt meghalok. Kifogytam. Lőj. Meg fogom őt ölni. Nem. Jó, ott van.
Öljem. Jó, 1 kill. Ott van a bácsi. Jó, megnyertem. Na, ügyesek vagyunk, meg is öltük őket, nézzük is meg a lootjaikat. Na, mindegy, volt ugyanaz, mint nekem, na fussunk is el gyorsan. Ott van egy láma, szedjük már ki, de mondjuk nincs HP-m, lehet, hogy meg fogok halni. Na mindegy, kaptam 2 epic cuccot, itt van a láda, ki is nyitottuk. Júj, ott egy ember. Meg lesz. Jó, ott van. Ennyi, Blitz level 3-at meg is kaptuk. Fénykard. De az a baj, nagyon kevés HP-m van. 25 HP. Nagyon szar. Mindegy, nálunk van a fénykard. Nagyon jó. Nyissuk is ki a lámát. Akkor mégsem, de ígyuk be ezt, mert mi meghalunk. Megyünk is utána. Ja, öljük meg ezt az embert. Túlcsúsztam. Lesültem. Szét fog lőni. Eddig meg lett a Blitz level 4. De szét fog lőni. Ne! Elvesztettem a szít. Aj. Jó, szép. Maradt ugyanúgy 25 HP-m. Nagyon szép. Jó! Ott vagyunk, de lelőttek 2 HP. Nem tudok healelni. Futás. Ne. Na, mindegy, ott jó. Ez ott picit sem volt 100. Na mindegy. Haladjunk. Jó, az a baj, ha egy emberrel is lő, meghaltam. És itt vannak emberek, annyira bénálom lehet, hogy ne találjon el, és 4. lettem. Na, a kövi játék is legyen egy Copy Geometry Dash, mert most nem volt kedvem letölteni. Szóval most megcsináljuk ugye a kezdőt, és csináljuk. Hát most jön 5 spike, megvan az első, második is, ez nehéz, harmadik, jó, mindegyik megvan. Jó, kick le anywhere, jó, itt felmegyünk, nagyon szép. Na, ott is vagyunk, azt átmentünk, és vége van a pályának. Ez az, na most megyünk az Endless-be. Észrevetted, hogy meghaltam? Na, újra itt vagyunk, és akkor megyünk ezen a kék pályán. Ott vagyunk, úgy fel. Azaz, jók vagyunk eddig, és meghaltunk. Na, ha tetszett, és szeretnél még több ilyet látni, akkor iratkozz fel kérlek a csatornámra. El akarom érni a 100 feliratkozót, szóval nagyon remélem, hogy feliratkoznak 100-al, mert szerintem az egy eléggé jó cél. Sziasztok!